Exchange vezérigazgatója vagyok. A világ 70 országából toborozunk TIPS vezérigazgatókat és SNSPR marketingeseket. Ez a gyors meggazdagodás titka, küldjön egy e-mailt. Mi van? Ha a vezérigazgató és a közösségi média marketingesei, például a YouTube, a Twitter ingyenes, minden nap több mint 500 új tag csatlakozik, és a platform gyorsan bővül. Ez a gyors növekedés csodája. Minden nap terjesztem Isten üzenetét, amely gazdaggá tehet az egész világon. Az első számú ok, amiért gazdag leszel. A TIPS Exchange bevezetésének megünneplésére a várható megtérülési ráta 1000%. A cél a díja érme. A koreaiak 10 éve bányásznak ingyen. A Kidiakon jelenleg a TIPS World Exchange saját TIPS érméjéhez kapcsolódik, amelyet ingyenesen bányásznak szerte a világon. A koreaiak azonban havi $200 bányásznak borravalót. Miért leszel gazdag? Ez egy olyan márkastratégia, amely a gyémántérméket a legalacsonyabb áron kínálja a TIPS World Exchange elindításának emlékére. Tippek World Exchange marketing stratégia minimum 1000%-kal. A TIPS Exchange a Binance-hoz hasonlóan jelentősen bővülni fog. TIPS World Exchange tranzakciós díj működési nyeresége a Tiscoin jövőbeli értéke. A második ok. Ismered a világ pénznemeit. Egy érme értéke $7200. 2025-ben 30.000%-kal $150 fog emelkedni. 2026 után $436 fog szárnyalni. A jelenlegi árakhoz képest 87.000%-kal fog az egekbe szökni. Az érme nevében szereplő alfanumerikus karakterek összege 10-ák Kidiacoin Foundation számos világérmével rendelkezik. Ezért az érmünk is szárnyalni fog. Vásároljon $1000 Kidia érméket. Mindketten gazdagok lesztek. Ez egy isteni üzenet neked attól az Istentől, akiben hiszel. Hallom Isten hangját a mennyből, és terjesztem az egész világon. Ha előfizetsz és hallgatsz rám. Gazdag lehetsz anélkül, hogy a pénz miatt aggódnál. Harmadikok, vásároljon minél több gyémántot. A vagyonod 100-szorosára fog növekedni. Jelenleg pénzügyi szakértő vagyok. Egy borravaló platform vezérigazgatója és a Tipcoin Foundation vezérigazgatója. És én vagyok a Kidiacoin jegyzett társaság vezérigazgatója. A Kidia érmecsere a DigiFinex. A tőzsdei bevezetés óta 1.200.000%-kal emelkedett $0,1 $80-ra, és jelenleg $0,0001 van a mélyponton. 80 millió érme hamarosan eltűnik. Keressen nagy mennyiséget a legalacsonyabb áron. A listákon szereplő nagy hangerőt nem lehet megtéveszteni. Mi van, ha a magas árakon túlnézünk a technikai elemzésben? 100 és 80 millió dollár között csodahős vagy. Álmodj egy csodát! A TIPS platform Kidiacoin már megvásárolta és visszaszerezte a forgalomban lévő készlet 99%-át az alapítványtól. A meg nem térült kereskedési volumen a teljes kereskedési volumennek csak 1%-a. Az alapítvány a forgalomban lévő készlet 99%-át megvásárolta, és lehetőséget kínál a gazdagításra. 0,0001 amerikai dollár a legalacsonyabb ár, amely nem csökkenhet tovább. Vásároljon Kidiacoint a legalacsonyabb áron a DigiFinex tőzsdén. A negyedik ok. Először is, tekintse a Kidiacoint, amely a forgalom mindössze 1%-át teszi ki, mint a legalacsonyabb árnak, és arról álmodik, hogy a jövőben gazdag lesz. Megtanítjuk, hogyan tart sok érmét. Sok TIPS érméhez juthat.
Ha nagyon alacsony áron vásárol bizonyos mennyiségű kidiaérmét, és tipszérmékre cseréli. A Tips platformot azért hozták létre, hogy egy globális közösségi médiahálózatot építsenek ki. Hogy segítsenek Dél-Kelet-Ázsiában minden szegény embernek, aki éhezik, és nem engedheti meg magának napi $1 sem. Amikor az internet létrejött, a platform üzemeltetői kihasználták az önmunkáját, és nem fizettek. Megérkezett a Web3 platform világa, amely nyereséget juttat vissza a platform közreműködőinek. A TIPSWEB3.com az üzleti etikát követi, hogy együtt növekedjen a világ minden résztvevőjével, akik segítették a vállalat növekedését. És természetesen szétosztja a vállalat növekedése során keletkező összes nyereség egy részét a különböző résztvevők között. Az 5. ok. Ismeri platformja jövőbeli értékét. Az Elon Musk által megszerzett 200 millió Twitter előfizető jövőbeli értéke részvényenként $2500. Minden héten bányászok tipszérméket a Tips platformon. Ha a Tips a Twitterhez hasonlóan skálázható, akkor egy ingyenes napi tipszérme értéke $2500 lenne. Továbbá, ha a Tips olyan skálán mozog, mint a Twitter, akkor minden nap hirdetési bevételhez jut, és ez az önpénze. Ha nem rendelkezik bitcoinnal, adja ki saját valutáját a tipsweb3.com oldalon. A személy, aki ezt létrehozta, egy koreai, Chagwan Seong. A szerelem megváltoztathatja a világot. Ő teremtette meg az egyetlen módot a szegénység bilincseiből való kiszabadulásra. Mi a legújabb bitcoin hír ma? Az én bitcoin piaci helyzetem pontosan megfelelő lenne. 2023-ban vettem $14.500, és azóta is megtartom. A Bitcoin Bullish. Ez a mai 67. Bitcoin elemzés. Az a jóslatom, hogy $61.000-ról $67.000-ra fog emelkedni, soha nem volt téves. Július 20-án néhány napon belül eléri a $70.000. Az előrejelzésem pedig az, hogy $69.777-ra fog szárnyalni. Majd pontosan csökkenni fog. Ma, augusztus 3-án $63.400 lesz, ma és holnap pedig pontosan $48.300-ra esik. Jóslásom igaz volt. A medvepiacnak még nincs vége. A tipsweb3.com tisztességes és igazságos szabályokat alkalmaz mindenkire szerte a világon. Gazdagoknak és szegényeknek egyaránt egyenlő esélyeket biztosít. Most gazdag lehetsz a blokklánc világában. Légy gazdag egyik napról a másikra.